By the way, megrendezi a második nagy koncertjét. Day after night, no left or right. I stand by your side. Hello. De szép volt. After volt. Garantált a jókedv és a kikapcsolódás. A koncerten hallható lesz a november 17-én megjelenő lemeznek a dalai. Én ott leszek. És én is. És én is. És én is. És én is. És ti? Hozd a barátaidat is, hatalmas lesz. Koncerten az előzenekar az MDC lesz. Itt várunk nagyon-nagyon sok szeretettel. Ott találkozunk.